Meroé és a Kusita királyság, ókori nevén Kus. Meroé az ókori Kusita királyság déli fővárosa volt, amely mai Szudán területén a Nílus keleti partján helyezkedett el. Kusita királyság vagy Kus, ókori nevén Kus. Időszaka időszámítás előtt 800-tól, időszámítás után 350-ig tartott. Kezdetben a főváros északabbra, Napatában volt, időszámítás előtt 591 körül. Az egyiptomi második Psammetik fáraó támadása után. Aspelta király áthelyezte a fővárost Meroéba. Meroé jelentősége. Földrajzi előnyök. Meroé a Nílus középső szakaszán a nyári esőzési öv peremén feküdt. Gazdag volt vasércben, kemény fában, az intenzív vasfeldolgozás alapját adja. A város közel volt a Vörös-tengerhez vezető kereskedelmi útvonalon is. Gazdaság. A város és környéke híres volt vasiparáról, arany és egyéb ásványkincseiről, valamint élénk kereskedelmet folytatott elefántcsonttal, rabszolgákkal, ritka állati bőrökkel, struccokkal, rézzel és ébenfával. Textilipara is jelentős volt, különösen a pamutfeldolgozás. Kultúra. Meroéban egyedi, a helyi és egyiptomi kultúra keveredéséből kialakult művészet és vallás alakult ki. Saját írásrendszerük a meroitikus írás, valamint a sajátos temetkezési szokásaik voltak, amelyek legismertebb emlékei a több mint 200 karcsú piramisból álló nekropolisz. Történelmi áttekintés. Napatából Meroéba. A főváros áthelyezése után Meroé vált a királyság politikai és spirituális központjává. A királyok és királynők temetkezési helye is ide került. A város körül 3 piramismezőben több 100 uralkodói sír található. Kusita uralom Egyiptomban. A Kusita királyság fénykorában meghódította Egyiptomot, és a 25. dinasztiát adta. Időszámítás előtt 746-tól 653. Az asszír támadások után a kusiták visszavonultak Napatába, majd Meroéba. Kereskedelmi kapcsolatok. Meroé jelentős szerepet játszott a Nílus völgyében zajló kereskedelemben. Kapcsolatban állt a mediterrán világgal, különösen Rómával, és az indiai óceáni kereskedelemmel is. Bukás és örökség. A meroé királyság hanyatlása a 4. század elején kezdődött. Valószínűleg a belső kereskedelem összeomlása és politikai instabilitás miatt. Egyes források szerint Akszumi királyság támadása is hozzájárulhatott a végső bukáshoz. Időszámítás 350 körül. Meroé öröksége. Piramisok. Meroé környékén található a világ egyik legnagyobb piramismezője. Több mint 200 piramissal, amelyek a kusita uralkodók sírjai. Vasipar. A város jelentős vasfeldolgozó központ volt, egyesek szerint Afrika Birminghamjének is nevezték, vagy kanadai Hamiltonnak is nevezhetnénk. Kultúra és írás. Meroitikus írás és a sajátos temetkezési szokások a kusita kultúra egyediségét hangsúlyozzák. Meroé és Kusita. A Kusita királyság jelentősége abban rejlik, egyedülálló módon ötvözte afrikai és egyiptomi kultúrákat, és évszázadokon át meghatározó szereplője volt a Nílus völgyének történetében. Értelmezés: a Kusita királyság, tehát Kus, én inkább az eredeti nevét használnám,
nagyon szép példát hoz arra, a kusiták meglátták az egyiptomi piramisokat, megkívánták, és ők is meg akarták építeni. És realizálták, hogy nem tudják. Ezért építettek mini piramisokat. Tehát a látszatját tudták lemásolni a piramisnak, a külalakját. Sem méretében, sem kialakításában nem tudták azt a gigantikus építményt, tehát az eredeti egyiptomi piramis megépíteni, hanem a saját mini verziójukat építették meg, ezek 6-8 méter magas, kicsi, igazából sírhely, csak a kinézete piramis, és ez mutatja, hogy az egyiptomiaknál ez nagyon kérdéses, hogy ők építették, mert a velük párhuzamosan élők, akik ugyanazon a technikai szinten voltak, mégiscsak ilyen kis piramisokat tudtak építeni. Tehát ők egy nagyon jó példa arra, hogy az Egyiptomban élő azonos korban mégse ők építették az óriás piramisokat, mert nem is voltak képesek rá. Ha képesek lettek volna rá, a kusiták, amikor uralkodtak Egyiptomba, elhozták volna az egyiptomi építészeket, és maguknál is építettek volna óriás piramist. Anyagilag is megvolt a képességek, hatalmilag is, mert ugye fáraójuk volt, leigáztak egész Egyiptomot, tehát Egyiptom teljes lakosságát felhasználhatták volna az építéshez. És mégse építették meg azért, mert nem volt meg a technológia. Nem volt meg a tudás. Ezért csak ilyen mini házakat tudtak építeni. Icipici piramisokat, nagyon szépek, tisztelet nekik, mert azért 2000 éve állnak, 2500 éve. Nem kis dolog, a homokban nem dőltek meg. Kicsit összedölöngéltek, de a többsége azért áll. Legnagyobb tisztelet nekik. De ez azt mutatja, hogy az ember erre képes. És itt pont van. Nincs tovább. A felhasznált építőanyagaik se 40-60 tonnásak, hanem 20-30 kilós kövekből rakták össze. Teljesen tökéletesen tükrözi az emberi tudást. Amiért meghalunk, megemeljük a kalapunkat, mert megcsinálták. De a kontraszt miatt tisztán látni, hogy a nagy egyiptomi piramisokhoz az egyiptomiaknak semmilyen közük nincsen. Köszönöm szépen a figyelmeteket, sziasztok!